napot kívánok! Önök tudják, mi az a hangfürdő, és hogy milyen hatással vannak ránk a hangtálak. A mai adásból ez is kiderül. A stúdióban köszöntöm Bársony Bálint, szaxofonművész, zeneszerzőt. Szervusz, Bálint! Szervusz, köszönöm szépen a meghívást! Milyen utazás volt ez, Bálint? Mesélj nekünk erről egy kicsit. Amikor megismerkedtem itt Budapesten a hangtálakkal, akkor elindult bennem egy olyan késztetés, egy olyan indítatás, hogy elutazzak barátaimmal oda, ahol ennek a bölcsője van, ahol ezt nap mint nap használják gyógyításra, és tradicionális mesterek adják át ezeket a tudásokat, és ezért elutaztunk Nepálban. És ebből a nepáli utazásból készült egy film, ami reméljük, hogy nem sokára látható is lesz majd Magyarországon, illetve ez a videoklip, ami pedig az Indulj el című magyar népdalnak egy átdolgozása. Aki még nem hallotta esetleg ezt a szót, hogy hangtál, mi ez a hangtál tulajdonképpen? A hangtál, akit láthatók előttem, a nepáli mesterek tanítása szerint, amikor még nem voltak gyógyszerek, akkor ilyen rezgésekkel tudtak segíteni a beteg embereken, és kint ez a mai napig is működik, és használják ezeket. Ugye minden, ami körülvesz bennünket, az rezgés. És azáltal, hogy a testünk 70-75%-a folyadék, tehát víz, akkor onnantól kezdve ennek a vízmennyiségnek a megzengetésével át tudjuk zengetni az egész testünket. Tehát ez azt jelenti, hogy a testünkben lévő összes blokkot, ami ebben az energiaáramlásban esetleg gátolhatja ezt a fölle áramlást, azt ki tudjuk tisztítani. Na most ezek a rezgések, ezek egyrészt nagyon nagy nyugalmat hoznak lelki síkon, fizikális síkon pedig, ahogy említettem, a folyadékmennyiség megzengetésével eljutnak a különböző idegekhez, sejtekhez, energiaközpontokhoz, és beindítanak egy áramlást. Azokon a pontokon, ahol például régi sérüléseink vannak, ott nagyon érezhető, hogy különböző bizsergések, zsibbadások indulnak el, hiszen ott az adott blokkot tisztítja ez a rezgés. Ugye rengeteg modern módszer is van már erre, amikor bemegyünk, és különböző gépek helyettesítik ezeket a rezgéseket, de ez a legautentikusabb, és azt gondolom, hogy a mai világban, amikor az embernek a gondolatkavalkádja az oly mértékben erős már, hogy szinte aludni sem tud, nagyon nagy szükségünk van az ilyen nyugalomterápiára. A Back to Black-től hogy jutottál el egészen a hangtálakig és egy teljesen más útkeresésig? Hogy indult ez el? Igen, egy picit még visszamennék, amikor gyermekkorom nyarait a nagypapámnál állatok között töltöttem, és ott indult el a klarinétozás, a nagypapával, a nagymamával való muzsikálás, és abból aztán a klasszikus zene, a jazz, majd a Back to Black, és akkor egy ilyen visszatérés újra 2010-ben a Sunshine Jazz-el az év jazzlemezét alkottuk meg, és aztán mentem a népzene felé, és hát mai napon a feleségemmel a természetben élünk, tulajdonképpen jurtáink vannak, parasztházunk, lovaink, és ebben az áldott természetes energiában tudom fogadni azokat az embereket, akiknek szüksége van ilyen nyugalomterápiára. Heti rendszerességgel a nagy 50 négyzetméteres jurtába tartunk ilyen hangfürdőket, amikor 40 hangtál is megszólal egyszerre. Egyébként a hangtálakon kívül rengeteg más olyan hangszert is használunk. Például itt látható előttem ez a szanszula. Mester készíti, a karibi kalimbának egy európai változata, és ezt például Németországban gyermekkórházakban altatáshoz is használják. Ugye keleten, hát Nepálban és a környező területeken, Indiában, Kínában is nagyon fontosak a hangok, ugyanis azt mondják, hogy a hangokkal tudják elűzni a gonosz szellemeket. És például a nagyon magas és a nagyon mély hangok, mi Európában úgy mondjuk, hogy tértisztításra alkalmasak, de például egy ilyen csengő is. Nagyon képes arra, hogy segítse az elmének a lecsendesülését, és a testnek pedig a megnyugvását. Vannak ezek a másik fajta hangtálak, melyeket ilyen dörzsöléses technikával szólaltatunk meg.
Ez már a hangszersimogatás? Ez a hangtársimogatás. A hangszersimogatás az egy gyerekeknek szóló programunk, melyet egy fantasztikus népdalénekes hölgyel, Korzenszki Klárival hívtunk életre. Ő egyébként a Betesda Kórház gyermekpszichológusa is, és a hangszersimogató programon a magyar népdalokon keresztül mutatjuk be a különböző hangszereket, és utána közös zenélés is van, és kipróbálhatják a különböző érdekes hangszereket a gyermekek. De amiért most érkeztem, hogy ezen a héten, szerdától jövő hét hétfőig lesz Alsóörsön egy fesztivál, ez az Everness Fesztivál, ahol nagyon sok hangtálas is lesz, de nagyon sok más érdekes dologgal is találkozhatnak majd az emberek. Az egészséges életmódtól, hogy megtaláljuk a helyünket a különböző mozgáskultúrákon át. Én péntek este fogok tartani egy nagy hangfürdőt, tavaly körülbelül 200 ember feküdt ott, miközben 60 percen keresztül dolgoztam a hangtálakkal. Vasárnap pedig a korábban említett filmünknek egy premier előtti vetítése lesz majd. Úgyhogy Alsóörs Everness Fesztivál, és sok szeretettel várunk mindenkit. Köszönjük szépen. Azt megtennéd még, hogy játszanál nekünk egy kicsit a hangtálakon, mert eléggé érdekes és izgalmas élmény. Jó. Ezek teli holtálak, és akkor ezt a négyet most meg fogom szólaltatni. Ameddig nem jutsz el hozzám egy ilyen hangfürdőre, addig engedd meg, hogy ezt a CD-t odaadjam ajándékba. 40 hangtálat körülbelül 35 mikrofonnal rögzítettünk. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél. Köszönjük szépen. Mára véget ért a Kultúrklub, találkozunk holnap is, viszontlátásra.